Kicsit be vagyunk szorulva, na. Még csak néhány hete tart ez a kijárási korlátozás, és mégis korábban olyan teljesen normális dolgok tűnnek science fictionnek, mint mondjuk a közös vacsorázás, moziba vagy fesztiválokra járás, koncertre járás, vagy leginkább az utazás. A lényeg ugyanis, hogy nem járunk el sehova, se a világ végére, se a szomszéd településre. Nem ismerünk meg új tájakat, nem ismerünk meg új falvakat, hanem ugyanazt a 4 falat, vagy ugyanazt a kis kertet nézegetjük. És ilyenkor alapvetően 2 opciónk van. Az egyik az, hogy végtelenül elkeseredünk, ami egy tök normális reakció, hiszen az ember alapvetően társas lény, imád másokkal megismerkedni, másokkal időt tölteni, és imád új dolgokat megismerni. De ki is használjuk a mostani helyzetnek az előnyeit, ha már egyszer bele lettünk ebbe kényszerítve, hogy egy kicsit lelassulhatunk, nekiállhatunk olvasni, átgondolhatjuk az életünket, vagy csak így lógatjuk a lábunkat a kanapén, és egyáltalán nem csinálunk semmit. Persze, ha kisgyerekes szülők vagyunk, akkor egészen más challenge-ek várnak ránk, például, hogy be tudjunk úgy menni a WC-be, hogy senki se nyitja ránk az ajtót. De tehetünk ám mást is. Például, hogy elkezdünk nosztalgiázni, és ezekre a nosztalgikus pillanatokra építve elkezdjük eltervezni, hogy mit csinálunk majd, ha véget ér ez az egész. Mert előbb-utóbb tuti, hogy véget ér. Lehet, hogy csak néhány hét, és lehet, hogy csak néhány hónap múlva, de aztán újra nekivághatunk az országnak, és felfedezhetjük azokat a csodálatos tájakat, amik most elhagyatva várnak minket. Én például gyorsan újra megnézem magamnak Budapestet, ahol véget ért az első évad. Ahol elindult a második. Elkezdődött a második évad. Ahol befejeződött a harmadik. És ami télen, tavasszal, nyáron és ősszel is olyan csodálatos hely, hogy kevés hasonlóan menő város van a világon. Én legalábbis akárhol mászkálok, amikor hazajövök, akkor mindig ilyen büszkeséggel tölt el a látvány. De persze nem csak Budapest van itt, amit érdemes lesz meglátogatni a korlátozások után, hanem 100 000 millió másik hely. Ott van például a Kis-Balaton, amiről kizárólag azért nem mondhatjuk el, hogy fantasztikusan, fokozhatatlanul izgalmas télen, mert hogyha jobban megnézzük, akkor rájövünk arra, hogy legalább ugyanennyire érdekes nyáron. Vagy ott van például Győr, az ország egyik legiparosodottabb városa, ahol én is születtem, még hozzá gyárvárosban, az Ipar utcában. De nyilvánvalóan számotokra nem ezért érdekes, hanem azért, mert van egy csodálatos belváros, ahol találkoznak a folyók meg a barokk építészet. És ha Győr a szülővárosom, Budapest pedig az otthonom, akkor tulajdonképpen Szeged az, ami az egyetemmel segített felnőni. Bármikor szuper élmény visszatérni abba a mediterrán közegbe, ahol az év legtöbb napján hömpölyögnek a fiatalok, és megtöltik a Tisza partját, a szórakozóhelyeket, az éttermeket, és persze a Domteret is. Na, nem most. De nem sokára újra ilyen lesz. Vagy ott van Debrecen, a másik város a sok közül, ahol úgy érzem, mintha otthon lennék. A hatalmas széles Kálvin térrel, az óriási épületekkel, remek éttermekkel, református nagy templommal, a Modemmel, ahol világhírű művészek kiállításait tudod megnézni, ahol csúszdaparkban csúszhatsz a gyerekeiddel, mármint hogy nem a Modemben, de hogy Debrecenben igen. Szóval, ahol csúszdaparkokban csúszhatsz a gyerekeiddel, vagy ahol pompomlányok szurkolnak nemzetközi kosármeccseken a város legközepén. És persze a Balaton. A Balaton, amiről semmit sem kell mondani, mert minden olyan nagyon-nagyon közhelyes lenne. De mi pont ezeket a közhelyeket imádjuk ott a legjobban. De van itt más is. Olyan falvak, mint például Bugac, ahol az emberek mindig szeretettel fogadnak, és ahol mindenféle zseniális fickó és nő hirtelen elhatározásból váratlanul kiássa a földből a középkori Magyarország egyik legnagyobb rég elfeledett települését. Igen, elfeledett települést. Koponyákkal, amiket a gyerekeim is ástak ki onnan a földből. Koporsókat néztetek? Igen. És milyen volt? Jó. És persze nem kell Amerikáig menned ahhoz, hogy a vadnyugaton érezhess magad, sem az Alpokba azért, hogy síelni tudj. Ha a világ legmenőbb katonai repülőgépeit akarod megnézni, akkor elég Szolnokig utaznod.
a világ legmenőbb autóit, akkor meg Kiskörösre. Ha elhagyatott Mad Max-es izékkel akarsz találkozni, akkor elég kiautóznod a Dunakanyarhoz, ahol ilyen mindenféle épületszörnyek várnak. És ha csak arra vagy kíváncsi, hogy hol nyugszanak az elmúlt magyar királyok, Árpád-házi királyok csontjai, akkor meg irány Székesfehérvár. És ott van Szentendre, ami normális körülmények között annyira tele van a világ minden pontjáról érkezett látogatókkal, hogy a nagy tömeg összesűrűsödése gravitációs elhajlást, turisztikai fekete lyukat hoz létre, ami gyakorlatilag beszippant bármit, aminek a kezében fényképezőgép van. És valószínűleg van ott valami, ha mindenki ellátogat oda azok közül, akik onnan jöttek, ahova mi egyébként menni szeretnénk. Hagyom értelmezni a mondatot. De ezzel még nincs vége, mert akárhova fordulsz, valami őrületesen izgalmasba botlasz. Ott van például Gödöllő, egy olyan kastély, ami több történelmi titkot rejt, mint egy Dan Brown regény. Vagy Pannonhalma, ami akárhonnan nézed, leesik az állat. Ott van a Duna, sőt a Duna ágak, amik vadregényesebbek együtt, mint egy Kusturica film. Hévíz, ami mellett egy külön repteret kell üzemeltetni, olyan nagyon sokan akarnak oda menni. Vagy Harkányfürdő, ahol nyugodtan lógathatod a lábad, mint hogyha semmi sem történt volna a világban az elmúlt évtizedekben. De ott van még további 1000 szenzációs hely. Ott van Pécs, ahol még sosem forgattam, de most, hogy ezt kimondtam, el is döntöttem, hogy amint lehet gyorsan pótlom ezt a hiányosságot. Ott van Miskolc, Nyíregyháza, Kecskemét és Szombathely. Ott van a csodálatos természet, amit ideálisan nem rontasz el azzal, hogy a világ legundorítóbb ételét, a Surströmminget eszed a közepén. Vagy ott van például a kiskumajsai patyifagyizó, ahol Dóra kislány korábban elköltötte a zseppénzét. Akárhol nézzünk, valami olyat látsz, ami nagyon ismerős és nagyon könnyen elérhető. Éppen ezért normál körülmények között eszedbe se jut vágyakozni utána. Viszont most, hogy be vagyunk zárva, ilyen kisebb helyekre rájövünk arra, hogy micsoda értékek vesznek körül minket, és alig várjuk, hogy újra megkaparintsuk ezeket. De semmi gond, mert újra visszafoglaljuk ezeket magunknak. Talán nem ma, talán nem a jövő héten, és az is lehet, hogy nem a következő hónapban, de előbb-utóbb kiszabadulunk innen, és újra visszaszerezzük magunknak ezt a csodás országot. Kösz, hogy velem voltatok, sziasztok!